A Bácskai mocsárból eljutni a Pesti Egyetemig, az egy rendkívül kemény munka volt. Ezt akkor éreztem igazán meg, hogy ez mit jelent, nem is éneken, hanem az ott lévő osztálytársaimnak, barátaimnak, rokonaimnak, hogy amikor sokakkal így hosszú idő után először találkoztam, így akkor körülbelül mint egy ilyen szent embere, vagy nem is tudom megfogalmazni, ilyen hatalmas, mély tiszteleteli alulról felfelé néztek, hogy és büszkék voltak, hogy igen, közülünk is kikerülhet egy ilyen ember. Gyere László számára a gyökerek felkutatása, az értékek megmentése egyfajta belső kötelezettség és hajtóerő. Azért fordult a műemlékek védelme felé, mert megítélése szerint ezek olyan üzeneteket hordoznak, amelyek nélkül a jelen nem értelmezhető a maga helyén. Nem volt egyszerű számára versenyben maradni az iskolában és a szakmában, meséli, hiszen onnan, ahonnan indult, ez jelentős handicap volt számára. Vagy csak a történelmet tekintve, hiszen nekünk azért nem tanították a magyar történelmet ott, csak Jugoszláviát. A Jugoszlávia az körülbelül úgy nézett ki, hogy az Isten eleve úgy teremtette földet, hogy már volt Jugoszlávia. Hogy mi ott hogy vagyunk, magyarok, az nem volt egy téma. Hogy én nekem tudtam, hogy ki vagyok, miért vagyok magyar és hogy vagyok ott, az annak köszönhető, hogy apám elővette Nagy Magyarország térképét, amit azért nem volt veszélytelen rejtegetni a délvidéken, a titói érába, pláne annak az első szakaszába, és elmagyarázta dolgokat. És azt kellett, hogy mondja, hogy gyerek, erről ne beszélj senkinek, mert apádat ezért lecsukhatják. Munkássága eredményeit felesége Vizi Márta múzeológus vezetésével egykori kollégái, barátai, pályatársai szerkesztették össze egy kötetbe a kutató 60. születésnapjára. Az anyag 5 éve együtt állt, de a könyv formájában csak most ölthetett testet. Munkássága, bár országos kiterjesztésű, jelentős számban kötődik Tolna megyéhez, illetőleg a régióhoz. Vagy olyan helyszínekhez kapcsolódnak, ahol Laci maga is dolgozott, tehát együtt tárták fel, vagy kutatták az adott objektumot, vagy pedig olyan helyszínekhez kapcsolódik, ami ugye a Lacinak a tágabb pátriája, Tolna, Baranya és Somogy megye, amelyeket főként ismer, és ahova az ő munkái is kötődnek, és ennek a három megyének a megyében található emlékekhez kapcsolódó munkákról szülessen egy tanulmány, és így jött össze a kötet. 21 tanulmánya van tulajdonképpen a könyvben, mert van olyan tanulmány, amit szerzőpárosok írtak. Egyrészt különböző területekről van, különböző objektumok, amik önmagukban is izgalmasak. Tehát ha már csak halljuk a Siklósi várkápolna, vagy az Ozorei várnak a nevét, már attól az embernek az érdeklődése a téma felé fordul. Nagyon sok izgalmas régészeti kutatás van, és nagyon sok, tehát hogy a kutatások kvázi befejezetlenek, nagyon sok a kérdésfelvetés a tanulmányokban, amitől az embert gondolkodásra serkentik, és rájönnek, hogy ennek sosincs vége. Egy kutatást még csak abba hagyni lehet, de befejezni sohasem. És ettől is izgalmas, és attól, hogy tényleg látszik, hogy a kollégák átgondolták, hogy mit szeretnének leírni, hogy tényleg a Lacihoz kapcsolódik, és valóban a régészettől kezdve az épületkutatásig, az avarkortól a barokkig mindenféle tanulmány megtalálható benne. Az Ozorai várnak a kutatása, amit legalább 10 évig csinált, a Szigligeti várnak a kutatása, aminek a dokumentálása gyakorlatilag az ő munkája volt, és megkerülhetetlen a szakmában. A Gyulai várkastélynak a kutatása, amin együtt dolgoztunk, és aztán számtalan pécsi objektum, amelyeket megcsinált, a pécsváradi templomnak a kutatása. Ezek mind olyan kiemelkedő objektumok, amelyek valóban meghatározóak az ország történelmi és műemlékvédelme szempontjából. Azért is pótolhatatlan, mert egyrészt végtelenül szorgalmas, végtelenül precíz, tényleg mindennek utána jár, és gyakorlatilag itt ez a három megye, amiről beszéltünk, annyi kutatást végzett, hogy tényleg pótolhatatlan az a munka. Én csak remélni tudom, hogy most a nyugdíjas lett, nagyon-nagyon sok korábbi dokumentációt elővesz, és publikációt csinál belőle.
A kötet a maga szempontjából egyedülálló, mondja az ünnepelt. Én becsületes vegyésztechnikusnak készültem, és a második év után a szülő házunktól egy másfél kilométerre régészeti ásatást kezdett a Szabadkai Városi Múzeum, ugyanis én becsületes délvidéki magyar gyerek vagyok. És elmentem kíváncsiskodni. Ahhoz igaz, hogy a történelmet, néprajzot ilyen, azt én nagyon szerettem, úgy érdeklődtem, meg kedveltem, de hogy hát szóval vegyésznek indultam. És a régészetet ez meglátni és megszeretni, ez egy pillanat műve volt. Akinek nincs múltja, akinek nincsenek gyökerei, annak nincs jelene, és nem lehet jövője. Tehát hogy én régész lettem, én úgy, és hogy később a műemlékvédelem, később, hát egyetem után majdnem mindjárt a műemlékvédelemhez keveredtem, ha én nekem kutya kötelességem feltárni, megőrizni a múltat, hogy hát ezt Rádai mondta, hogy unokáink is látni fogják, tehát ezzel a gondolattal nagyon, hogy a jelen generáció és talán a jövő generációnak is legyen egy öröksége. Nekünk ez a feladatunk, mármint régészeknek, műemlékeseknek, művészettörténészeknek, hogy ezt a magyarság gyökereit ápoljuk, megőrizzük, hogy a nemzetnek legyen múltja.